Gyára vigyázzatok! Egyet gázra indítsa át, utána megvisz elindul. Az a problémám, hogy ezt már teljesen izére van tekerve. Teljesen jobbra. Nem bírok később ezt adni valami én nem áll. Legalább az emlékek föltörnek, érted, amikor... Déci emelkedem a szobra is följön. Húzz fel! Orkát, nehogy elüsd már! Ez olyan volt, mint amikor Migeten repültem. A vadászgépen, de húzz fel! Hallod? Húzzál hozzá, húzzál! Mennyi lett a súlya végül is? Nem tudom. Várjál! 800 már nem merted mérni. 660 g. Az kevés, annak több. Most le, Jancsa! Tudod, repül egyenesen? Várjál, mindjárt. Mozgó célpont! Rimmeljen? Sitán azt kiukasztotta. Rimmeljen? Defront. Ez nem a te napod, Ancsa. Hát. Egyet talált ennyiből? Húzakat én nem még fölfele? Mi? Azt mondja Ahogy lefele. Azt tudom, ott meg a gyalogosok. Nem engedd meg? Várjál, ne lefele. Vagy hogy? Tehát főfele emeljem. Hát lefele húzod, akkor húzod fölfele, nem? Akkor a jobb oldalit lefele. Mert folyamatosan főfele kell húzni, hogy fönn maradja. Várjál. Azt lefele nyomkodjad. Azt csináltam. Még. Vagy csűrőd. Várjál. Olyan megyek. Meg a csűrőd balra. Jaj, te gyorsan vagy. Na? Hát mindig jön lefele, mint a balkon. Ah. Na nehéz. Nem, inkább meglassul. óros a fúj inkább. Ennyi jön. Jó lesz, Peti? Bírod még fölfele izé? Innen? Ja, jó hátul. Jönnek nekem egy nappal. Jó. Na, jó út valami? Két napot adod, akkor megmunkáltak? Mikor az? Alakul. Már jobb lesz, nem? Nyilván kutyis tudod. Nyilván. Alakul már? Jobb kedve van? Kicsit dubbad még, nem kicsit, de... Hát azért már másik kicsit. Lehet vadászni. Megyek! Ó, ecsém, azt a dizájnt. Na ez az. Én mire beérünk a terembe hétvégére nem lesz egyetlen darab gépet sem, hallod? Szombaton majd építek. Ja, hogy ez már kopóma. Nem magas neki, az igen. Oda a kormány, az lófasz. Semmi. Mármint. Hú, de Ah, úgy, hogy kevés. De ennek nagyon kevés gázt kell adni, bakker. Ajjaj, várjatok, már itt nagyobb. 3 cellessel elég erős. Az enyém az nagyon lompa ehhez képest. Nagyon megy. De vigyázni kell, mert ez bír puffanni akkorát, hogy... Nézzük, hogy csiplik motor nélkül. Most kiegyenesítem, úgyhogy nem adok rá semmit. Ór nehéz. De jó erőben van nagyon. Hoppá, hoppá, hoppá! Na ezt nézzétek! Olyat láttatok be! Nem nyomtad össze a szeret.